Sziasztok gyerekek! A mai ebédemet arab fűszerkeverékkel készítettem, és hát megtálaltam magamnak, na mondom, az arabos fűszerezéshez illik egy kis közel-keleti arab zene, és bekapcsoltam Diana Crozon libanoni énekesnő dalait, és aztán ugye hát keresztény módra szépen keresztet vetettem az ebéd előtt, és egyszer csak megszólalt bennem egy hang, hogy Allah, Isten. És ugye belegondoltam, hogy hát mennyire a vallások fekete báránya lett már az iszlám, mennyi rosszat lehet olvasni és hallani róla. Ugye a média nagyon erősen súlykolja azt, hogy az erőszak vallása, pedig ezzel az erővel a kereszténységet is lehetne annak nevezni. Elég, ha csak a keresztes háborúkat említem, vagy pedig Amerikában a hódítókat, akik az indiánokat lemészárolták, a keresztény hódítók, és a túlélő indiánok úgy hívták őket, hogy a könyv népe. Ugye mennyire félrevezető, hiszen mi, akik keresztények vagyunk, mi tudjuk, hogy a kereszténység nem csak erről szól, előfordult, sajnos ez része volt a kereszténységnek, de ma már nem az, és az iszlámmal is ez a helyzet, hogy valós, hogy része az a radikálódott erőszak egy bizonyos csoportja, de nem ez az egész iszlám. És nekem személyes tapasztalataim is vannak, közel-keleten jártam, fiatalon tengerészként, ugye nagyon sok arab országban voltam, távol-keleten is voltam ott, ahol a három vallás, a hindu, az iszlám és a buddhizmus egymás mellett szépen megfér, és soha semmilyen atrocitásban nem volt részem abban a tekintetben, hogy a vallással valamilyen kapcsolat lett volna. Igaz, én tisztelettudó voltam, tiszteltem őket, és soha nem tettem se megjegyzést, sem észrevételt. Ők naponta 5-ször imádkoznak, ez egy nagyon szép pozitívuma az iszlámnak, hogy reggel napkeltekor, este napnyugtakor, délben, és aztán a reggel napkelte és dél között, 10 órakor és dél és napnyugta között, a 3-4 órakor, akkor mindenki hát valamelyest egy kicsit tisztálkodik, ha más nem, egy sörös üvegbe egy kis vizet magára ken. Ha nincs imaszőnyege, akkor a rakodómunkás fog egy kartonpapírt, belövi magát keletre, és imádkozik Istenhez. Tehát ez egy nagyon szép gesztus, és mondjuk még ha kötelező is, és a kötelező dolgok azért nem mindig a legszerencsésebbek, de azért tiszteletre méltó dolog, és ugye megnézném azt, hogy ki az, aki a kereszténységben naponta 5-ször imádkozik. A másik, ami nekem nagyon szimpatikus az iszlámban, a Jóisten ábrázolásának a megtiltása, vagy legalábbis az attól való tartózkodás. Van ebben konkrét tiltás is, az Ószövetségben is megvan, hogy ne csinálj faragott képet, festményrajzot rólam. Ugye annál az egyszerű oknál fogva, hogy Isten még szavakba is nagyon nehéz, az is egy korlát, amit szavakba foglalni, de hát még ugye egy rajzra, egy szakállas idős férfinek ábrázolni, szóval ez tulajdonképpen lekicsinlése a legcsodálatosabbnak és a legmagasztosabbnak, aki csak létezik az egész világmindenségben. Nálunk pedig hát ugye nagyon teli vannak a templomaink, ugye a Michelangelo is megfestette az atyát és a fiút, tehát valahol ezt én tiszteletre méltónak találom az iszlámban, és lehet, hogy van még más is, ami tiszteletre méltó, de hát az én ismereteim korlátozottak. Azt minden esetre tudnám javasolni mindenkinek, hogy
tisztelettel közeledjen minden vallás felé, és akkor szintén tiszteletet fog kapni, mert én ezt tapasztaltam, és hát sziasztok gyerekek!